A házunk alappillérei a falak, de emellett az egésznek a lényege az, hogy tető is legyen a fejünk fölött. És amíg a falakat aránylag gyorsan fel lehet húzni, a tető addig egy lassabb folyamat volt, hiszen nagyon precíz. De ennek is van már egy sokkal gyorsabb és rapidabb módja, ennek járok utána. András, mennyire gyorsítható meg ilyen módon a tetők felhelyezése? Úgy mondanám, hogy nem a tető felhelyezése, hanem a tető komplett elkészítése gyorsítható meg igazán, ugyanis ebben az esetben a szeglemezes tetőgyártásnál a gyártásnak a folyamata az üzemben történik. A termékek a vállalt határidőre pontosan elkészülnek, és kiszállítás után pedig 2-3 nap alatt maximum felhelyezésre kerülnek. Említetted az időjárást, akkor tulajdonképpen egyáltalán nem vagyunk az időjárási tényezőknek kitéve? Mivel hogy nagyon rövid a szerelési idő, ezért akár egy nap alatt elkészül a tető, tehát minimális a kitettség. Hogyan jutunk el a gyártástól a felhelyezésig? A gyártás egy igen jó minőségű faanyagból történik, ugyanis statikai tervezés előzi meg a gyártást, és ott elérják a minőséget. Ez az alapanyag beérkezik az üzemben megkapja megfelelő felületkezelést, ezután egy CNC vezérelt szabászgép szabja le az elemeket, majd ezek az elemek összeszegelésre kerülnek egy CNC vezérelt présgéppel, innentől kezdve már kerülnek fel a teherautóra és mennek ki az építkezés helyszínére. Ugyanannyira sok faanyag szükséges hozzá, mint a hagyományos tetőkhöz? Nem. A statikai tervezés lehetővé teszi a faanyag mennyiségnek a csökkentését. Átlagosan egy szeglemezes tetőszerkezet 30%-kal kevesebb faanyagot igényel, mint a hagyományos. Ezáltal sokkal környezetbarátabb és takarékosabb. De az, hogy kevesebb fa szükséges hozzá, az nem azt jelenti, hogy kevésbé biztonságos, ugye? Nem. Éppen ezért hangsúlyoztam azt, hogy statikai tervezés előzi meg, tehát ezek a tetők ezek abszolút biztonságosak és időtállóak, mert gondosan építészmérnökök tervezik meg. Van még más, amiben eltér a hagyományos tetőszerkezettől? Igen, én nagyon fontosnak érzem azt, hogy ez a szeglemezes tetőszerkezetekhez nem szükséges, hogy a háznak betonozott födéme legyen. Ugyanis az alsó öve a szeglemezes szerkezetnek az alkalmas arra, hogy közvetlenül arra lehessen rögzíteni a szigetelést és az alatta levő burkolatot, tehát egy gipszkarton burkolatot, ami az álmennyezetet adja. Személy szerint engem még az nagyon érdekel, hogy bármilyen tetőformát és fazont el lehet készíteni így? Lényegében véve bármilyet. Tehát akár kontyoltető, akár nereg szerkezetű tető, bármelyik elkészíthető, és a változatos forma mellett bármilyen tetőfedőanyaggal elkészíthetőek a szeglemezes tetők is. András, nagyon szépen köszönöm ezt a beszélgetést neked. Én köszönöm.